Na. Itt a következő gyönyörű kicsi csukám. Hagyni. Megmutatjuk. Sikerül. Hoppá, hogy hol kell benyúlni. Apa, próbálja. Hagyni. Ott a halacska a szájában. Hú, basszus. Hát majd beszarok. Ez igen. Nem kicsi. Ott a hal. Kiveszem a halat egy pillanat. Kivettem a halat. Itt egy gyönyörű csuka. Nem mutatom élőben. Most az én lábam az 44-es. Hát ez szép nagy, mindjárt megmérjük. Azt visszajövünk.